Akkád birodalom. Rimus és Manitusú. Az Akkád birodalom második és harmadik uralkodói. Az Akkád birodalom történetében Rimus és Manitusú meghatározó szerepet töltöttek be, mint Szargon legendás utódai. Mindketten időszámítás előtt 23. évszázadban uralkodtak, és mindketten a birodalom egységének megőrzésért folytattak elkeseredett harcokat. Rimus időszámítás előtt, tehát Krisztus előtt 2278-tól 2270-ig. A második Akkád király. Trónra lépés és a kezdeti kihívások. Rimus Sargon második fia volt, aki Krisztus előtt 2278 körül lépett trónra. Bár Sargonnak több fia is volt, köztük Manitusú, Ibarum és Apsai Takal, valamilyen okból Rimus lett a kiválasztott utód. A Sumer királylista szerint 9 évig uralkodott, bár egyes változatok 7 vagy 15 évet említenek. Lázadások leverése és brutális háború. Rimus uralkodásának legnagyobb kihívása az apja halála után kitört széles körű lázadások leverése volt. A Sumer városállamok Ur, Huma, Adab, Lagasz, Der, Kazalu mind fellázadtak az Akkád uralom ellen. A pusztítás mértéke példátlan volt a korabeli sztenderdek szerint. Adabnál 15 000 ember megölt, foglyul elte 14 000. Hát akkor fele-fele volt. Felét foglyul ejtette, másik felét megölte. Umánál 8900-at ölt meg, 3500-at ejtett foglyul. Hát itt is a többséget megölte. 5600 elmenekült, vagy meghalt menekülés közben. Úr és Lakasnál 8000-et megölt, 5000-t ejtett foglyul, és majdnem 6000 tudott elmenekülni. Kazalunál 12 000 embert megölt, 5800-at ejtett foglyul. Senki se tudott elmenekülni. Hát totálisan leöldösött mindenkit. 3 Sumer csata, 11 000 embert megölt, 0 ejtett foglyul. Tehát az utolsó szálig lekaszáltak mindenkit. 14.100 ember el tudott viszont menekülni. Összesen 56 000 embert ölt meg, 29.400 embert ejtett foglyul, és 25.685 ember volt, aki el tudott menekülni. Ez egy nagyon fontos szám. Vélemény. A 25.685 ember, aki elmenekült, csatlakozhatott a hegyekben lévő népcsoportokhoz, és utána ők lettek Akkád birodalom támadói, és végül meg is pecsételték, döntötték a birodalmat. Én feltételezem, hogy a Méd birodalom létrejötte, és ők alapították meg. Ők hozták létre. Pont ezért, hogy visszavegyék a hatalmat, és visszaállítsák az igazságot és a békét. Külpolitikai sikerek. Rimus nem csak a belső lázadásokat verte le, hanem külső ellenségeiket is legyőzte. Elám meghódítása. Legyőzte az elámi királyt, és foglyul ejtette. Marhasi elleni hadjárat. 16.212 embert ölt meg, és 4.216 foglyot ejtett. Indus-völgyi kapcsolatok. A feliratok szerint a távoli Meluha indus-völgyi civilizáció csapatai is részt vettek az ellenséges koalícióban. Meluhával külön fogunk majd egy videóba foglalkozni. Érdekes a kapcsolat, hogy Mezopotámia és az indus civilizáció szoros kapcsolatban voltak. Tehát valószínűleg az indus civilizáció a Mezopotámia civilizációval fejlődött, és a tudást onnét kapta. Halála és utódlás. Rimus időszámítás előtt, tehát Krisztus előtt 2270 körül halt meg, amikor saját udvaroncai gyilkolták meg. A Baritu jóslásgyűjtemény szerint Rimus király ómenje
akit udvari emberei pecséthengerükkel ölték meg. Ez a brutális gyilkosság fivérét, Manitusút juttatta hatalomra. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!